Sok szeretettel köszöntöm a TV nézőit, köszönöm szépen, hogy velünk vannak. Történelmi utazásra hívom most is önöket, előfordult már ilyesmi, de ez most egy kicsit más, hiszen nem a történelmet, hanem a történészt szeretném bemutatni a nézőknek. Székesfehérvár történelmével kapcsolatban sokszor találkozhattak már, nem csak a televízióban, de akár a Vörösmarty Rádióban, vagy a helyi újságok lapjain is, dr. Szabados György nevével. De hogy tulajdonképpen hogy is került ő Székesfehérvárra, és hogy is került a történelmi tudományok közelében, ez fog kiderülni ebből a beszélgetésből, tartsanak velünk, és sok szeretettel köszöntöm a stúdióban dr. Szabados György történészt. Örülök, hogy itt lehetek, köszönöm a meghívást, és köszöntöm a kedves nézőket. Azt szokták mondani riportalanyok, hogy annyira szívesen beszélek neked bármiről, csak önmagamról ne kelljen, te is így vagy ezzel? Én is így vagyok ezzel, de több-kevesebb ügyességgel leplezem. Nagyon érdekes lehet, az ember fejébe sokszor megfordul, hogy lesz valakiből történész, bár azért azt elmondhatjuk, hogy férfi létedre kicsit közelebb állsz hozzá, mint ha férfias lenne ez a szakma, nem? Elnézést a történész hölgyektől természetesen. Én inkább úgy látom, hogy a szakmának vannak férfiasabb és nőiesebb részei. Én mondjuk a fiúsabb vonulatot képviselem. Hadtörténet, korai magyar történet, honfoglalás, Árpád-kor, tehát ebben tényleg, ami olyan fiús, és hát a kérdésedre a válasz pedig az, hogy ezt nem kerülöm meg, hogy hogyan lettem történész, én ezt úgy mondanám, ez nálam születési rendellenesség. Tehát mióta eszemet tudom, és mióta olvasni tudok, azóta hát mind szocializálódok. László Gyula 50 rajza honfoglalókról, Lengyel Dénes régi magyar mondák, és hát erre mondják azt, hogy aki ezt kinövi, ezt a szintet, abból lesz a felnőtt ember, aki ezen a szinten megreked, úgy marad, abból lesz a történész vagy a régész. Hát én itt megrekedtem. Évszámok mentek a suliba? Igen. Mert hogy azt szerettük a legkevésbé. Ugye a történelmet sokan szeretik, mint tantárgyat, mert hogy olyan, mint egy mese, olvasmányos, könnyű megjegyezni, de aztán, amikor jönnek az évszámok, akkor aztán rettenetesen oda vagyunk. Mikor fogalmazódott meg belőled, vagy benned, hogy ez lesz az út? A gimnáziumban. Tehát már a gimnáziumban ugye a történelem oktatás az szerencsére nagyon jó volt, de már akkor lehetett látni, hogy agyilag én erre vagyok beállva. És volt egy hatalmas élmény gimnáziumban, gimnazista koromban, ami egy plusz löketet adott erre a pályára, de ennek a hatása az később csapódott le. A történelem tanárnő meghívta, hát én 86, most átvilágítom magam, 1986 és 90 között jártam gimnáziumba, tehát rendszerváltás évében érettségiztem, de képzelheted, hogy lehetett nekünk 90 tavaszán történelmet tanítani. Na, lényeg az, hogy másodikos, harmadikos lehettem, amikor a történelem tanárnő meghívta hozzánk László Gyula régész professzort, az akkor már nyugalmazott idős tudóst, aki egyébként a korát meghazudtoló intenzitással tartott előadást a kettős honfoglalásról. Emlékszem, én Budapesten a Toldy Ferenc gimnáziumban jártam középiskolai tanulmányaim során. Emlékszem, hogy megtelt a fizika előadó, az volt inkább ugye a legnagyobb terem, tehát ilyen lépcsőzetes beosztású megtelt, és hát László Gyula professzora rá jellemző, lebilincselő, érdekes előadás móddal vázolta a korai magyar történelem általa adott rekonstrukcióját. Fogalmazom meg én ezt így most ilyen nagyon történészül. Tizenvalahány éves gimnazistaként én azt tapasztaltam mindebből, hogy ez nagyon-nagyon érdekes, de már fáj a kezem, annyit jegyzetelek. Ezek szerint Budapesten nőttél fel. Nagyon érdekes, hogy Budapesten születtem, ott nőttem fel, viszont hogyha jól belegondolok, én 75%-ban Fejér megyei vagyok. Ugye anyai részről Érdinek számítok, és Érd az ugye nem mindig tartozott Pest megyéhez. Apai részről nagyanyám Kápolnásnyéken született, nagyapám pedig Bánfi Hunyadon, úgyhogy 75% Kelet-Dunántúl, Fejér megye, 25% Erdély. Igen, amikor először találkoztunk, akkor mondtad is, hogy te legalább annyira vagy székesfehérvári, mint Budapesté, úgyhogy valahogy, ahol éppen dolgozol, vagy ahol éppen élsz, akkor oda tartozónak érzed magad. Hát
Most jelen pillanatban sajnos, mivel Székesfehérvárott és Budapesten is van munkám, van munkahelyem, most a bolygó hollandi üzemmódban vagyok, de hát azért érzelmi kötődés az nem mindenhova egyforma, tehát én nagyon kötődöm Székesfehérvárhoz, és ami pedig Budapestet illeti, ugye többen megkérdezték tőlem annak idején, hogy te hol laksz Pesten, én pedig mondtam, hogy Budán. Nos, ennyire ne is szaladjunk előre, hiszen el kell látogassunk Szegedre. Bizony, Szeged, az egyetemi alma mater. Nagyon érdekes, hogy hogy kerültem oda, úgy, hogy a Toldi gimnáziumban három tanár is a Szegedi Egyetemre járt, és versengve ajánlották, hogy ott milyen jól érezték magukat. Én oda jártam 1990 és 95 között magyar történelem szakra, illetve felvettem mellé a fakultatív latint, ez ilyen latin félszak, azoknak, akik középkorral akarnak foglalkozni, és nincs más választásuk, mint a latin, és nagyon jó dolog történt velem az, hogy Szegedre jártam, mert azokban a tantárgyakban, azokban a korokban, amelyek igazán érdekeltek, nagyon jó oktatást kaptam. Tehát nagyon érdekes egyébként, ez is inkább később csapódott le, amikor itt a korábbi magyar történelemmel kezdtem el foglalkozni, hogy Szegeden, ugye többségben voltak a Szegedi Egyetemen László Gyula kettős honfoglalás elméletének a kritikusai, de azok tudományos kritikát fogalmaztak meg, hát itt elsősorban Kristó Gyula néhai történész akadémikusra gondolok, és jó volt erről az oldalról is ezt az elméletet megismerni. Más kérdés, hogy más megfontolásból László Gyula elmélete számomra meggyőzőbb, mint ez a hagyományos, lineáris őshazából egyszerre ide csattogunk felfogás. De nagyon-nagyon tanulságos az ellenoldal érveit megnézni, főleg, hogyha azok nagyon magas szakmai színvonalok, már pedig Szegeden nagyon magas szakmai színvonalok oktattak, mert akkor úgymond egyfajta tűzpróbába lehet edzeni egy adott elméletet, egy adott felfogást. Tehát te, mint történész, ugye Szegeden tanultál, akkor már kiderült, hogy milyen területek érdekelnek jobban. Lehetett-e ilyen területekre szakosodni, vagy teljes egészében minden történelem a tiédet? Az egész történelem szakot elvégeztem, és ez így van jó, mert történelem szakon azért az ember járja végig, még akkor is, hogy a kronológia lépcsőfokokat, még akkor is, hogyha nem minden korszak egyformán kedvence, velem is ez így volt. Viszont mindemellett tudtam szakosodni, tehát szakirányú középkorász speciál kollégiumokat vettem fel, ahogy tudtam, oklevélolvasás, krónikaolvasás, és itt kell már megemlékeznem szakdolgozati, majd doktori témavezetőmről, boldog emlékezetű Mack Ferenc professzorról, aki aztán tényleg az Árpád-kort olyan leblincselő, izgalmasan, ugyanakkor olyan hihetetlen precizitással adta elő, hogy először még úgymond normál Árpád-korosként kezdtem, csak fokozatosan csúsztam vissza az időbe, hogy az őstörténet felé, bár azért az Árpád-kor szeretete és az Árpád-kor kutatása még megmaradt, de mondom, ott Szegeden egy olyan képzést kaptam, és más tanár kollégát is megemlíthetnék, nagyon jól éreztem magam, nagyon nagy hálával gondolok vissza Szegedre, hogy például amikor Mack professzor ráírta a rengeteg javítás után a szakdolgozatomra, hogy ez a szakdolgozati követelményeket messze meghaladó munka, ugye harmadik Béla első fiának, Imre magyar királynak az uralkodását dolgoztam fel, és éppen ezért az érdemi egy jeles, akkor nagyon kihúztam magam, mert azért az ilyen minősítést Mack Ferenc professzor nem szokta osztogatni. Tehát őtől, tehát volt az, hogy amikor így a kezdő tanulmányokat írtam, tehát már ugye bennmaradtam a szakmába, elvégeztem ugyancsak Szegeden a középkoros doktori programot, és akkor így állásba kerültem egy frissen alakult akadémiai kutatócsoportba, és hát Mack professzorhoz vittem ugye előzetes átnézésre
különböző publikációimat, és hát rengeteget segített, hát ő azzal segített először, hogy rettenetesen összepirosozta, és még előírt nekem nem tudom én mennyi oldalt, hogy még ehhez a tanulmányhoz ezt olvassam el, és abból a tanulmányból később könyv is kinőtt, úgyhogy nem győzök elég hálával visszagondolni arra a jóindulatú szigorra, és tényleg arra a maximalizmusra, ami elengedhetetlen egy kutató magatartásából. Székesfehérváron nyilván a középkorról szoktunk téged kérdezni, de a kutatási területeid másfelé is irányultak. Igen, mert mint mondottam, hát a középkort egyre tágabban vesszük, és akkor így... A doktori témám a korai magyar történetről, az őstörténetről alakult kép változása volt a 15.-től 18. századig. Itt már bekerültem egyfajta olyan látásmódba, amikor észrevettem, hogy a történelemről nyerhető tudás, a korai magyar történelemről is, az ősmúltról is nyerhető tudás mennyire változékony, mennyire képlékeny, mennyire függ attól, hogy mikor, milyen forrást ismernek bizonyos kutatók, aztán bizonyos tudósok, abból a személyes képességük révén mikor mit hoznak ki. Tehát így van az, hogy itt megmaradván az Árpád-kor, akkor így kicsit visszacsúsztam a magyarság eredete felé, és hát ugye a 9. századi Kárpát-medence irányába is. Tehát így az időben visszafelé tágult az érdeklődési köröm. Beleértve a hadtörténetet, ugye? Igen, mert ez a fiús vonal, ez megmaradt továbbra is. Ugye lényegében 1994, tehát 5 éves demonstrátor koromtól 2017-ig, amíg meg nem szűnt az akadémiai kutatócsoporti állásom, én szinte folyamatosan tanítottam a Szegedi Egyetemen, először is a középkori forrásokkal foglalkozó alapozó szemináriumokat vezettem, aztán árpádkori hadtörténeti szemináriumokat vezettem, majd elkezdtem előadásokat tartani a korai magyar államiság, a Szent István előtti és a Szent István által megteremtett magyar államiság kérdéseit boncoltam. Tehát így is a kutatásaimat követte, illetve megelőzte az egyetemi oktatásom, mert ez tényleg... Amíg valaki nem tanít, addig nem ismeri el, vagy nem tudja megtapasztalni a tanítva tanulunk régi mondás bölcsességét, és van úgy, hogy egy szemináriumi gondolatomból kerekedett egy-egy tanulmány, vagy pedig egy-egy tanulmányt így a hallgatóim által teszteltem, hogy mit bír el, és hol lehet azon fogást találni, és tényleg volt úgy, hogy néhány nagyon rátermett okos hallgatóm mondta, hogy hoppá, ennek itt van a gyengéje, vagy ezt még erről az oldalról is meg lehet támogatni. Tehát ezek a gondolatok nem a légüres térben fogalmazódtak meg bennem, hanem mindjárt az értő szemek, értő fülek tűzpróbájának tettem ki. Hogy kerültél a Székesfehérvári Szent István Király Múzeumhoz? Úgy kerültem, hogy mint említettem, 2017-ben hát az akadémiai kutatócsoport, ez egy középkoros kutatócsoport volt, költségvetését elfelezték, és hát az elfelezés révén egy kolléganőmmel, aki azóta már szintén Székesfehérvár sorait erősíti, kívül kerültünk a jelentősen összeszűkült körön. Mint utólag kiderült, szerintem mi jártunk jobban, mert akik ott maradtak, azok nagyon szűkös kutatási lehetőségeket kaptak, de lényeg az, hogy itt már volt ismerettségem, jelesül Kulcsár Mihály, a Szent István Király Múzeumú volt, és a Siklósi Gyula Várostörténeti Kutatóközpont jelenlegi igazgatója, úgyhogy ő sietett a segítségemre, és akkor 2017-ben ide kerültem Székesfehérvárra, és mindjárt belettem úgymond dobva a mély vízbe, mert Kulcsár igazgató úrral akkor raktuk össze a múzeumban, hát tényleg nagy sikert aratott 3. Béla kiállításunkat, amelynek mi voltunk a társkurátorai. Hát végül is Paradicsomba kerültél, hiszen érdeklődési területednek egy központja Székesfehérvár. Bizony, és amikor, hát nyilván még nem dolgoztam Székesfehérvárat, akkor se tudtam valamit úgy megírni, valamit úgy kielemezni, hogy ne ütköztem volna bele Székesfehérvárba. Székesfehérvárnak ez az előnye és a hátrány,
kormánya, ki hogy fogja fel, hogy mindig messze túlmutatott önmaga jelentőségén. Ugye Székesfehérvár, Szent István városa, itt alapította bazilikáját, de nagyon érdekes, hogy ez a rész, ahol tehát van egy keresztény állam alapító király, de őt még úgymond mindig meg lehet fejelni a saját ükapjával, hiszen Szent István ükapja Árpád nagyfejedelem Székesfehérvár közelében, Székesfehérvár mellett, mai Kisfalut hegyen, ütött, a régi Noé hegyen ütötte fel első pannóniai szállását. Tehát ez a rész a magyar állam, előbb magyar nagyfejedelemség, majd magyar királyság szempontjából igen nagyon jelentős volt. Tehát jelenleg is munkatársa vagy a múzeumnak, munkatársa vagy a Siklósi Gyula Várostörténeti Kutatóközpontnak, és jött egy újabb feladat, mégpedig az MKI László Gyula Kutatóközpont és Archívum igazgatása, ami azért érdekes lehet a név miatt is, hiszen László Gyula nagyon meghatározó volt a fejlődésedben, mint ahogy hallottuk a történetedet. Igen, itt előbb a jutóbb szálak összeérnek, illetve unosuntalan ugye, felszínre kerülnek. Tehát László Gyula több szálon is kapcsolódik például Fejér megyéhez, hiszen a 1930-as években ő felügyelte magas szakmai színvonalon a Csákberény Oront pusztai avar temető feltárását, amit most kezdtek újra a múzeumi kollégák. És másik, és így már Székesfehérvár vonatkozású meglátása László Gyulának, hogy ő mondta ki 1965-ben, tehát nem tegnap, hogy a Szent László Herma, az voltak éppen Székesfehérvár nagy halottját, harmadik Béla királyt ábrázolja, hiszen a Herma, a fejérekje tartó arca, az antropológiailag megegyezik az 1848. decemberében feltárt harmadik Béla sírral, és a logikai összefüggés is megerősíti ezt a logika is megerősíti ezt az összefüggést, hiszen a harmadik Béla volt az, aki Lászlót szentté avatatta, ilyen formán az ő arcmása lehetett az egyedüli méltó modell a Herma elkészítéséhez. De hát mondom, itt tényleg összeérnek a szálak, tragikus színek is keverednek a szálban, mert éppen itt a múzeumban foglalkoztam épp a Kristó Gyula és Mag Ferenc által szerkesztett harmadik Béla emlékezete című forráskiadványból irkáltam ki valamit, mert nekem nagyon kellett. Abban a forráskiadványban egyébként nyilvánvalóan Mag Ferenc professzor dolgozott többet, mert a 12. századi magyar történelemnek ő volt azért a legjobb, a valahelyett legjobb tudója, és hát akkor kaptam egy SMS-t a szegedi kollégától, Mag Ferenc professzor elhunytáról, szóval az döbbenet, hogy pont őt olvastam, amikor ezt a szomorú hírt kaptam, de azért mondom, hogy ez is sorszerű, hogy ezért itt is mennyire összeérnek a szálak, hogy amikor Imre királyból szakdolgoztam, akkor most itt Székesfehérvárat Imre király édesapjával, a harmadik, ahogy Nagy Béla királlyal foglalkoztam, és hát róla is már publikáltam, hiszen a közelmúltban felmerült az, hogy például 1848-ban mégse harmadik Bélát, hanem Könyves Kálmánt találták meg. Hát jelentem, csak azzal a szenzációval tudok szolgálni, hogy harmadik Béla sírjában harmadik Béla nyugodott. Nagyon sok publikációdat olvashatjuk országszerte, ami hát nyilván jó dolog, de ezekből a publikációkból és beszélgetéseinkből gondolkoztam el azon, hogy amikor az ember iskolába jár, akkor úgy gondolja, hogy a történelem egyértelmű, hiszen tanítanak neki egyféle történelmet. De amiatt a téged ismerlek kell azt látnom, hogy nem egyértelmű és változó. Vagy a történelem változó. Vagy a tanítása. Vagy a tanítása. Vagy pedig az, amit mi tudhatunk róla. De ha már szóba hoztad az iskolát, hát mindig lehet fokozni az élvezeteket, mert ha még nem unatkoznék, nem unatkoztam volna, idén megnyertem magamnak azt a feladatot, hogy részt vehettem az általános és középiskolai történelem tankönyvek átírásában.
olyan újítások kerültek bele, mint például a magyar őstörténet szemléletben a nyelvészeti elmélet háttérbe szorítása, a kettős honfoglalás elméletében rejlő valószínűség kidomborítása, a magyar honfoglalás tudatos folyamatként való ábrázolása, és, hogy nem mindig csak a korai magyar, a legkorábbi magyar történelmről beszéljük, egy tavalyi publikációmat is beépítettem annak eredményét. A tankönyvekben jelesül azt, hogy Szent István királyt Ezerben nem Esztergomban, hanem Székesfehérvárot koronázták meg. Úgyhogy... Lelőtted a poénomat. Szerettem volna a nézőknek elmondani, hogy én már tudom, hogy mivel lehet igazán rázba hozni dr. Szabados Györgyöt. Azzal, ha megkérdezem tőle, hogy hol koronázták Szent István királyunkat. Nára, ugye lelőttem a poénodat, de ezzel is, meg még sok minden mással is lázba lehet hozni, tehát... De ez neked egy nagyon fontos téma, de sokunknak persze. Igen. Ez egy nagyon fontos terület. Úgyhogy most szerintem Esztergomban megnyertem magamnak a népszerűségi lista körülbelül utolsó helyét, de ez egy olyan forrás elemzése részemről, hogy természetesen Esztergomban is ugyanezt kellett volna mondanom, és azért nem szeretném annyira kihegyezni a dolgot Székesfehérvár-Esztergom szembeállására, mert mind a két városnak megvan a maga hatalmas történelmi jelentősége. De az esztergomi koronázást állító forrás az voltak éppen nem is azt mondja, hanem csak az esztergomi érseki szék koronázó jelentőségét, tehát az intézménynek a koronázás jelentőségét emeli ki, amit egyébként eddig is tudtunk, vagy később középkor pozitív forrásadat. A fehérvári koronázásról akkor ez így helytállt, meg hát a történelmi összefüggések, mert hogyha Szent Istvánt Esztergomban koronázzák, és utódát, akiről tudjuk, hogy Székesfehérvárot koronázták meg másodjára, Orzeoló Pétert, a minden szempontból vállalhatatlan politikai hagyatékú, ráadásul csak lányágon árpádházi rokon királyt Fehérvárot koronázták, akkor el lehet képzelni, hogy akkor Első Andrástól kezdve hova mentek volna vissza királyok koronázni, ha Esztergomba koronázák Istvánt, hát nyilvánvalóan Esztergomba. Ha pedig a Szentiavatott István királyt Esztergomba koronázák, és nem Székesfehérvárat, akkor ugyan hogyan lehet kirobbantani az esztergomi érseket székesfehérvári koronázásra? De egyéb iránt a frankoknál és a németeknél is így működött a koronázó város, Aachen, ahol a német, frank vagy német-római királyokat koronázta a kölni érsek. István ezt a példát vette át, Székesfehérvárot koronázott az esztergomi érsek. Itt Szent István nem azért nem alapított egyházmegyét vagy főegyházmegyét, mert ez nem lett volna számára értékes hely ellenkezőleg. Azért nem alapított itt egyházmegyét, mert ez a saját bazilikája, a királyi kápolnája túlságosan értékes volt számára ahhoz, hogy az egyetemes egyházkormányzati rendszer uralma alá beengedje. Ezt megtartotta úgymond magánkápolnának, ami azt jelenti, hogy ez egyfajta állami szakrális központ volt. Királykoronázó, 1527 között minden magyar királyt itt koronáztak, dinasztikus temetkezőhely volt, aztán nagyon sok király az Árpádházból, illetve a későbbiek során ide temetkezett, és 1083-ban pedig egy szentiavató hely is volt. Tehát azért ez a bazilika, ugye Károly Jánossal szólva a magyar nemzet álladalmi temploma, ez megjeleníti az eszenciális magyar középkort. Egy búcsú kérdés, van-e a történelmen kívül hobbid? Van, bár ritkán jutok hozzá, kirándulás, és nem történelmi könyvek olvasása, a zenehallgatás, kávézgatás, úszás, ezek úgy a hobbiaim. Sok mindenről tudnánk még beszélgetni, de sajnos elfogyott a műsoridő. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és legyél még sokat Székesfehérváron. Azon vagyok, és nagyon szépen köszönöm a meghívást. Kedves nézőink! A műsorban az elmúlt percekben dr. Szabados Györggyel beszélgettünk. Köszönöm, hogy velünk voltak. Viszontlátásra!